csak Jupiteri, tehát teremtő atyai tulajdonság segítségével lehet hozni. Ha ez nem működik, nem lesz áldozat. Mert ez a teremtéssel egyenértékű, attól csak léptékben, de nem lényegében különböző gesztus, ha én a saját érdekemről le tudom mondani, azért én mással jót tegyek. Mert maga a teremtés egy ilyen jellemű mozzanat. Na most a másik, tehát az explicit, a kifejtett erőben léte Jupiternek a rák kellős közepe 15. fokán történik. Ez adja meg az igazi lökést, az igazi hatóerejét a rák tulajdonságnak. Igen, ám, de van egy rejtett erőben léte, és az hol van? A vízöntőben. Ezt nem nagyon szokták ismerni, tehát a rejtett erőben léteket nem tanítják általában. Nagyon-nagyon ritkán lehet egy ilyen leírással találkozni. Tehát minden esetre itt jelenik meg a jupiteri tulajdonság rejtve. Miért kell rejtve megjelennie? Azért, mert a számára legkedvezetlenebb kozmikus helyzetben, tehát a halapvilág hónapjában kell kifejtődnie. Nem lehet nyilas, a saját tulajdonságát ebben a világ hónapban nem tudja kifejteni. Ha megpróbálják, vagy lenyakazzák, vagy átnevezik, és mit tudom én, elnevezik mondjuk Keglevicsnek, vagy tudom én, lehet bármit mondani, és abban a pillanatban már rejtve van a magyarságban. A legtöbb magyar az elmúlt legalábbis fél évezredben nem magyar név alatt tette a maga magyar cselekedetét, nem tehette. Hát ha mondjuk Erdélyben született az elmúlt 80 évben, akkor automatikusan átírták a nevét. Ha a Felvidéken született, akkor 150-200 éve egyfolytában átírják a nevét. Mert végülis nem azt a nevet kapjuk, és ő is azt mondja, amit az anyakönyvbe beírtak. De ha egyszer a Tóth papja beírja, az kivégzett, és akkor mindenki azt mondja rá, hogy Tóth. Hát egy frászkarikát Tóth. Tehát ezeket azért kell tudni, hogy végig beugrunk ezeknek a torzulatoknak, és azt mondjuk, ha a végén SKI van, akkor az csak Tóth lehet. Dehogy Tóth lehet, a papja volt Tóth. Vagy az a hatóság, amelyik bejegyeztette a nevét. Tehát minden esetre csak rejtve tud megjelenni ez a akár önfeláldozás árán is a világot megjobbítani igyekvő indulat, és hát bizony itt is így jelenik meg, kérdően a következő, tehát Jupiter működési szintjén vagyunk. És akkor itt jött az a felismerés, amit mondhatom, hogy tényleg lehet zseniálisnak nevezni, amikor Szántai Mester felvetette azt, hogy ez az Attila nélküli és töredék népek menekülését bemutató miniatúra, ez egy tényleges kozmikus helyzetet fejez ki. Ugyanis, amikor a Mars és a Jupiter közötti időszakról is, ha kifelé haladunk, akkor időszak, hogyha leírjuk magát a működésedet, akkor egy térbeli sávról van szó, az az úgynevezett kisbolygó övezet. Na most miből áll ez a kisbolygó övezet? Egy szétrobbant eredeti bolygóból. Tehát ez azt jelenti, hogy itt töredékesség válik meghatározó, és egy nagyon veszélyes helyzet. Mert ezek a töredékek össze-vissza pályán mozognak, nagyon könnyen ki tudnak billenni a saját térbeli helyzetükből, és akkor bizony, ha becsapódnak, mert van rá esély, sőt, volt rá példa is a földtörténetben, ha becsapódnak a föld, hát bejönnek a föld légterébe, és kellő nagyságú tömegük, akkor bizony tömegkatasztrófákat okozhatnak. Tehát föld felszíni komoly nagy elváltozásokat is. Na most ennek felel meg a Velence népesség, amikor Akvileiából menekülve létrehoznak egy olyan állam, egy városállam alakulatot, amelyik a magyar történelemben az elképzelhető legnegatívabb szerepet játsza. Tehát egy üdvtörténettel megáldott vagy megvert név, ugyanis a magyar történelem az nem egyszerű történelem, hanem üdvtörténelem. Gondolom szántelős előadásaiból ezt már kellő megalapozottsággal megtanultuk. Ez faktum, ez tény. Tehát nekünk nem történelmünk, hanem üdvtörténetünk. Ezért van az, hogy mindennek azonnal erkölcsi jelentése is van. Az, ha egy német hazudik, mert így hozza az érdekét, arra azt mondjuk, hogy jó politikus. Ha egy román, akkor azt mondjuk, hogy hát, neveltetésnek megfelelően működik. Vagy mondjuk zsigerileg működik. De ha a magyar hazudik, az nagyon súlyos következményekkel jár.
Tehát nagyon-nagyon sűrűs következményekkel. Tehát itt egy erkölcsileg motivált történelemről van szó, és ennek az erkölcsileg motivált történelemnek nem volt még rosszabb fázisa, mint a jelenlegi. Tehát amikor maguk a vezetők hivatalos nyilatkozatban határolják el magukat a politikai cselekvés ígyán az erkölcstől. Nem tudom, emlékszünk-e még ilyen nyilatkozatokra? Hát nem a kisgazda párt elnöke mondta, és nem is a miéknek az elnöke, de volt egy párt, amelynek viszont az elnöke jelentette ki. Hogy től idáig a jog, de innentől idáig az erkölcs. Ne beszéljünk erkölcsről, amikor a jog engedélyez valamit. És a magyarom ilyen bigfa fej állandóan az erkölcsöt kéri számon. És most el van keseredve, mert ezen a garnitúrán erkölcsöt számon kérni, hát ez egy eléggé kilátástalan dolog. Pedig bizony nagyon-nagyon lényeges dolog, hogy az emberiség visszatalál az erkölcsöt, nem talál vissza, vagy relativizál, és azt mondja, hogy a politikai érdekel. Így kívánjuk, hogy ez az erkölcs, hanem akkor más az erkölcs. Tehát mindesetre ez a magatartás, ezt is tudni kell, bizony Velencével indul el, és ölt egy olyan méretet, ami hát tényleg elképesztő. Tehát mi úgy utólag alig tudjuk fölmérni, hogy Velence milyen kártékony volt a történelemben. Nem véletlen, hogy amikor egy magatartás formát mi modellezni akarunk, akkor Shakespeare-nek a Velencei Kalmár című drámájára, hát hogy mondjam, mutatunk rá, előadni nem merik, de rámutatunk. És tökéletesen megfogalmazza. És ez a Velencei Kalmár, ez például nem lehetne már genovai sem. Tehát nem arról van szó, hogy az olasz ilyen, ó, nem az olasz az ilyen. Nem az olasz. Tehát nagyon pontosan lehet tudni, mert akkor pontosan lehet tudni, hogy az a tömény erkölcstelenség, ami a médiát ma jellemzi, az is Velencéből származik, és a megalapítója egy Pietro Aretino. Tehát ő volt az, aki először a pornót nagyüzemileg működtette, és ő volt az, aki a sajtót mint olyat. Tehát ezzel a teljesen aljas és erkölcstelen hát magatartással, ahogyan ma a sajtó működik világszerte, ő indította el. És nem Genovában, Velencében. És a magyar történelemben minden normális, minden nagy formátum magyar királynak meggyűlt a baj a Velencében. Tehát mindjárt Szent István halála után Velencés Péter volt az, aki az összes felelős posztról szabályosan kitúrta a magyarokat, és ezt nyilatkozatba is adta. És ez benne van a képes kronikában. Tehát pontosan azt hirdette meg, amit ma gyakorolnak politikusai, hogy vezető beosztásban nem maradhasson magyar. És le is írja, hogy még falubíró tisztjében sem maradhat magyar. Hát most elég jó hatásokkal közeledünk előtt. De ez, én is nagyon remélem, és azt is, hogy nem lesz több közbeszólás, de minden esetre az a helyzet, hogy itt modelleket kapunk a képes kronikával. Tehát egyszerűen érthető, hogy miért félnek tőle annyira. Mert ha az ember erre a modellre ráismert, hát akkor nekem hiába hazudik a TV képernyőjéről. Azonnal tudom, ja, hogy persze, hát ez a Velencei Péter szövege, vagy ez a Salamon szövege, mert ezek mind ilyen típusú. De, hát, hogy mondjam, csak vezetőink voltak, félrevezetőink. Tehát lényeg az, hogy egy töredék népesség telesértődöttséggel, mert ők Akvilájából menekülnek. Semmiféle összetartó erejük nincs azon az egyen túl, hogy utálják és meg akarják bosszulni sérelmüket Attilán, illetve Attila népén. Ez az itt tartja össze őket. Most ha valaki ennyien se ismer rá, a világban működő jelenlegi egyik hatalmi, hogy mondjam csak hát tényezőre, hát akkor azt mondom, hogy tényleg nem olvassa a képes kronikát. Kérjük a következőt. Tehát ennek nincs bolygó jelentése. Ez maga a bolygótlanodás, most nagyon-nagyon erőltetett kifejezése, és utána következik az a miniatúra, ahol égből kap figyelmeztetést Attila. Tehát ez az az a eset, amit mi úgy szoktunk nevezni, hogy Attila Róma falai alatt, és ahol ebben a leírásban és ebben a képben egyetlen angyal jelenik meg fölül, akinek az egyik kezében egy pallos van, másik kezében pedig úgy néz ki, mint egy görbe kard lenne. Na most ezzel a miniatúrával kapcsolatban elég sok probléma van. Hát nem is tudom, melyikkel kezdjem. Az első az, hogy a jelenet végülis önmagát minősíti. Ebben a
társaságban jelen van Róma püspöke, akit ekkor még nem pápának neveznek. Minden esetre nevezhetjük így visszavetítő az elnevezést akár pápának is. Egy biztos, hogy a nyugati egyházat ő vezeti. Tehát nincs vele összevethető, pontosabban ekkor még éppen a Ariánusok vezetője, a Ravennai pátriárka, ő még olyan. És pontosan itt dől el Attila közbejöttével, hogy melyik lesz végül is a mértékadó. Nyugaton a római pápa-e, vagy pedig a ravennai főnök vallási tekintetben. És végül is Attila dönti el. A krónikában ez elég pontosan le van írva. Na most ugyanakkor lehet látni, hogy az ég felé onnan várva utasítást egyetlen személy fordul. De ez nem a pápa. Tehát egyedül és kizárólag Attila vár tényleg fölülön utasítást. Most itt nem lehet mellé beszélni. Se arra hivatkozni, hogy de hát biztos a pápa más régebben, mert nincs, ennek semmi nyoma nincs. Egynek van nyoma, de annak határozottan. Az éggel kommunikálni ebben az egész, hogy mondjam, díszes kompániában egyedül és kizárólag Attila tud. És még egy nagyon fontos dolog van, a későbbi változatai ennek a jelenetnek, mert elég sokan festik is, meg elég sokan le is írják. Mindig hangsúlyozzák, hogy ha nem angyalt lát, akkor is a kereszténységnek a két legfőbb szentjét, tehát Pétert és Pált. Tehát magyarul hozzá nem, tudom én, Ürgen szól, vagy Numitorem szól, hanem a kereszténységnek a két legnagyobb szentje. És a kereszténységnek az angyala jön, és leírásban, ilyen leírás maradt fönn a lengyel magyar krónikában, ott kifejezetten is ott van, hogy és Jézus szavát hozza. Tehát ez azt jelenti, hogy most akkor kinek van kapcsolata közvetlenül Jézussal, a pápának vagy Attilának. És ezek nem olyan dolgok, amiket, na hát azért nem kellene, mit nem kellene, hát érzékeny, milyen érzékenység, Attila érzékenységét? Nem kéne már egyszer az ő érzékenységét is komolyan venni? Hát erről van szó, hogy itt a Jóistennel, Jézus Krisztuson keresztül angyal hozta üzenet formájában, az egész akkori világban egyedül Attila tudott érintkezni. És ráadásul meg is fogadja az onnan jövő utasítást. Na most amikor az ember eltöprek, hogy hogy volt ez a csángoknak a magyar nyelvű misézése való engedély, ki nézett akkor fel az égbe? Mikor oda csúszkáltak a szerencsétlen csángók a pápa elé, ugye, magyarországi látogatáson, ki nézett akkor fel az égbe? Engedte nekik a magyar misézést? Hát nem engedte. Na most akkor ki néz az égre? Tehát ezeket nagyon figyelembe kell venni, mert működik ma mind a két tényező. De az égtől egyedül Attila vár, és ilyen módon kap is utasítást, és ő meg is fogadja. És nincs ebben konkurencia. Tehát igenis az Attila utódnak, mint ahogy neki magának is, megvan a közvetlen kapcsolat felvételi lehetősége a világteremtő hatalommal. És ez a lényege. Tehát ezért szoktuk mondani, és hát ilyen feldolgozása van az Attila történetnek regény formában, hogy Tátos király. Mert azzal a képességgel rendelkezett, hogy a legközvetlenebb, minden közvetítő közbeiktatása nélkül tudott érintkezni a világteremtő erővel. Na most, ami ebben a jelenetben, ami hát lehet érdekel, mondjuk érzékelni, hogy ez tényleg kulcsfontosságú jelenet. Tehát az, hogy én ezt hogyan értékelem, ez az egész múlt szemléletemet, de az egész jövő szél szemléletemet is meghatározhatja. Ugyanis az emberiség ma vagy fölülről várhat segítséget, vagy sehonnan. Most, ha valaki nem fordítja felfelé a fejét, az meg fog döbleni, engedelmet kérek. Meg fog döbleni. Még pedig elég mocskos körülmények között. Saját fekáliájába fog belefogadni. Ahogy meg is érdemli. Na most, ha egyszer senki más, mint Attila és Attila népe fordítja fel, fejét fölfelé, akkor kitől várhat ez a világ? Emberi szinten maradás, vagy éppen emelkedés. Nyilván Attila népétől. Hát ha csak ez a nép néz fölfelé. Tehát ezeket nagyon vegyük komolyan, mert itt olyan, ez magyar királynak szól, és ma, ha megjelenik, és ennyire nem akarják mások, hogy megjelenjen, ez azt jelenti, hogy ez már nem ad Nagy Lajosnak szóló üzenet. Kinek szól ez az üzenet? Hát nekünk ma. És már most annyi hazugsággal körbenyálaszták, hogy tényleg ideje volt kézbe adni.
Tehát lényeg a következő, itt miután minden